Képen. Na! Ott a belül! Gabi, a király! Na, Gabi! Hallod, Gabi? Gabi! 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 Lökjétek már vele! Gabi! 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 Na, a fürdőről rajtad van! Nem, csak én venni akarom. Na! Hogy fog bemenni te? Ha miattad nem fogom látni, te buzi, akkor szétütöm a buzit. Még megvárja a kecsit. Egyszerűen. Nem, vigyázz, nem utazd arra most, nem utazd arra most. Istenem! Menjél már a faszba, arrébb, hát nem látom, amit elértem. Ó, majd ide gyertek, gyerekek, a faszomban már. Na, gyerekek, valaki legyen már a vízbe. Na, öltözzél már! Na, na, vedd már le! Vedd már! Hát öltözik át, öltözzél te is! Hát öltözzél már, most Az is öltözik! öltözik, te Ő állat. is öltözik, öltözzél te is! Na! Ez az, Gabi, de te barom arcú. Vedd le azt a gatyát. Úgy jobb lesz. Hát vedd már, hát vedd a másikat fel! Így áll, Gabi! Gabi, az már késő. Na, Gabi, gyere! Dobjunk ki törő között. A Mihály bundába fürdik. Ahol te passz. Az alapból sok növeték, ugye? Egy kis rábeszélő székesség. Alig adtam neki. Menjél Balatonba, ez jobb ez a víz. Ezt nem mondd be azon, mert... Egy oldalra lépett el a katyába! Ez a mi tímünk. Szép az élet. De már nem vártok meg! Várjál, megy a szőröség! Pólóba vagy bundába küldök? Ugye a videó vagyok. Gabi, te is bemész! Hát én azt hittem minimum egy hátraszaltóval indítottam. Gyere, Gabi! Lökjétek már vele, maszki. Gabi! Valaki fogja már meg. Menjél! El kell mennem húgyozni. Ádám, a legjobb résznél nem menjél. Halagra vigyázzál! Jaj, bazd meg! Ne úsztasd a virágot, ne úsztál! Gabi, nem vagy még a vízbe! Azt nem teszem. De a pólót vedd le! Itt tudod, várjál! Pólót! Segítségbe. Gabi, úgy néznek ki, mint egy kurva bálna. Ez egy állat. Mennyiség hülye egy helyen. Úristen. Belement a borodba. Így meg. Ugye, hagyjad tessék. Mihály sétáltatja azt a világot. Majd fosult.
Amikor belecsik, a löttyönt a bor minden fel. Nem történt semmi. Belement a víz a Buzikatóba, buzikatóba! Jaj, ez nem ült le. A Mihály még nem ült bele a vízbe! Nem vizes a háta! A szőrösnek. Yetinek. Jó, ezt már nem veszem. Már csak buziskodnak itt a tóba a hülyék. Milyen hideg Most behugyoztok? Milyen hideg? Nem kell erekció, nem kell erekció, most áll. Meg vagyok. Meg vagyok. Ah, milyen. Kapd be, hallod? Gabi az orralba, figyeld a bót, tenti, mint az áton. Köcsökön! Így voltam, így a szláj. Mentsétek meg Vilit! Mentsétek meg Vilit! Olyan viharig ezt. Rakj a vízbe, picsám. Többször kéne füvet adni neki. Mihálynak kellett volna. Ne tedd fel a Facebookra, Gede. Mihály, te nem lettél vizes. Várj, én kisipótom. Feljel lefele kérném. Mondjuk igazából csak a Gabi van totálban. Kecsíts bele, nyaki. De a Gabi hülyesége végén. De nem vagy az szőr, de nem lett vizes. Brén. Mihály, nem ugrottál rendeset, elég száraz vagy. Te is megmutathatom. Kettő volt jó Ja, nem ment el a maradék eszem. Szegény haladkák. Keti, a húsod meg elég. Magával rantja Gabikát. Én vagyok a legjobb, engem segítetek ketten. Szegény Mit mondod? Én megvárom. Én megvárom. Széttosszátok egymást az zuhany alatt. Nem is kell zöld, csak lábét is. Nem, tényleg, ez